Éppen indulnánk itthonról. Kire kell megint várni? Rám. És itt téblából 10 perces sétál zokniba, fel és le. Fel és le. Készülünk. Készen vagy, mehetünk? Jó van. Akkor hajrá. Drága uram, ma úgy ébredt, hogy elvisz randizni. Hoztuk Leilát is. Jó, még hogy jó, hogy nem keráztam ki magam. Gondoltam, hogy valami nagyon foklaszt helyre viszel, ugye, ahogy szoktuk, de mondom, legalább most nem esik az eső, ugye, mint amikor ő randizni visz. Igen. Hát elhiheted, hogy nem a Balatonra vitt. Nem tengerparton vagyunk. Szerinted hol vagyunk? Aztán lőttek. Halljátok? Egy atombunkerhoz hozott engem megnézni. Szóval elvisz oda, amit ő... Szóval... Nyilatkozna? Hát praktikusan kell randizni. Jobb félni, mint megijedni. Várjál, mert nem vagyok benne rendesen. Hogy jobb félni, mint megijedni? Hát az inkább bunkerba menni. Jaj, de nyomvacs vagy, legyen hova menekülni, hogyha valami történik. Vagy akkor baszlak mindjárt olyat kapsz, hogy falat rak szembe. Na mindegy, én egyébként nagyon örülök, mert tényleg érdekel, csak nem gondoltam volna. Egyébként Tényőn vagyunk, nagyon helyes település, és itt van egy atombunker, ami most nyílt nap van. Egyébként látogatható máskor is, csak akkor időpontot kell egyeztetni. Most viszont nyílt nap van, úgyhogy ő úgy gondolta, hogy biztonságos helyre hoz. Elhozott. Úgyhogy megyünk, nézzük meg. Biztonságban vagyok. Remélem lehet videót készíteni, meglátjuk. Ó, gyerekek, olyan levegő van, olyan fák, oda néz. Csodálatos. Micsoda tűzoltóautó, na majd megnézzük ezt is. Jó? Régi Csepel. Azt a betyáreget. Itt van valami vicc. Persze. Szerintem biztos, de itt nem a sátornád egyébként, igen. Köszönjük. Amelyik szép. Köszönöm. Már folyik. Gyertek! Gyere, apu! Gyere! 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 Hát kérdezi, a fiúk segítenek. Parancsoljál nyugodtan. Ha valami kérdésed van, szóljál, látsz valamit, amit nem tudod, mi micsoda. Minden örülök, hogy nem lányos. Igen, most ez van. Szevasz! Na milyen a randi? Nagyon jó. Én téged veszlek. Retro. Ez az? Tűzoltóautó. Öreg zsuk. Jaj, de jó. Úristen, 80-as évek. Király, tiszta retro. Hello. Nagyon jó. Én téged veszlek. Retro. Ez az? Na, itt is egy retro járgány. Községi tanács, Tényő. Azt a mindenit. Hát ez. Nagyon régi, nagyon. Azt a mindenit. Steyer. Király. Mentes. Bakony Szent László, Községi Közös Tanács, Városi Bizottság. Ez ám már 80-as évek. Retro, mi? Király, még ruha is van benne. Szuper. Itt meg egy még régebbi. Meg egy kézipumpás, megpumpáljuk. Pumpálod?
Ja, és akkor oda rakták rá a csövet. Nézzük meg. Ide volt rárakva a cső. Oda. És akkor pumpáltad, és akkor itt jött ki a víz. Tök jó. Császtok! Néno. Tessék? Itt van még egy gyöngyszem. Seper, tűzoltó autó, tápról. Király! Nagyon jó! Bejutottunk a bunkerbe. Jaj, bocsánat. Az óriási ajtó. Mostom. Azt a mindenit. Azt modellezte a tanulmány, hogy nagyvárosokat leginkább, ahol repülőterek is voltak, azt követően a támadás, és a maga tanulmány arra is rávilágított, mivel minden államigazgatási szerv központja, minden rendészeti szerv parancsnoksága megyeszékhelyeken volt, nagyvárosokban gyakorlatilag azonnal megvédett egy ilyen támadás során az ország, és ennek hatására döntött úgy az akkori katonák egy ilyen vezetési pont hálózatot. Budapesten is lettek szektorvezetési pontok, illetve minden megyeszékhelyen, minden megyeszékhely környékén, minden megyében létrehoztak egy pontosan ugyanilyen megyei vezetési pontot, mint a miénk. A 60-es évek közepétől a 70-es évek közepéig ez a vezetési pont hálózat kiépült. Ez a miénket 1972 és 74 között épült meg egyébként. Ezek ilyen úgynevezett autonóm létesítmények, tehát hogy ha kintről megszűnne a teljes infrastruktúra, minden szolgáltatás, akkor itt helyben minden elérhető, minden rendelkezésre áll. Saját kútja van az létesítménynek, egy 161,5 méter mély kút, amihez tartozik még egy 10 köbméteres víztározó dombaljával, illetve itt lent tartozik egy 3,6 köbméteres hidrofor, ami a vízellátást biztosítja. Az elektromos hálózat úgy van kiépítve, hogy innen az udvarról is meg tudták táplálni aggregátoros autóról, illetve látni fogjuk, itt lent is van aggregátor. A teljes szellőző, levegő, regeneráló rendszer az itt lent került kialakítása. Egyébként látni fogjuk, hogy végigjárjuk, ez alapvetően egy munkahelynek épült, tehát javarészt irodák vannak, illetve a kiszolgáló helyiségek, de amellett, hogy munkahely, ez egy óvóhely, egy 4-es besorolású óvóhely, ami azt jelenti, hogy nem egy direkt bombatámadásra tervezték, hanem ezt arra tervezték, arra kalibrálták. Az volt az elképzelés, a forgatókönyv, hogy Győrt érte volna egy atomtámadás, akkor az itt bent tartózkodókat megvédte volna a léglökés hullámtól, illetve a káros biológiai vegyi hatásoktól. És azért pont ide tényőre építették ezt a létesítményt, minden megyeszékhelyen, a megyeszékhely környékén 8-16 kilométeres körben kerestek megfelelő helyet ezeknek a létesítményeknek, tényő távolsága Győrtől ideális, illetve itt még a földrajzi domborzati viszonyok az, ami a hely mellett szólt. Ugye itt a Kisalföldnek azon a részén vagyunk, ahol a Sokolói dombság egy Győr felől érkező léglökés hullámot tovább tudott volna tompítani. És akkor a belépés. Viszonylag egyenesen bejöttünk most ezen a folyosón. Ez kizárólag ilyenkor lehetséges, egyes szintű üzemelés van, egyes szintű üzemelés azt jelenti, hogy békeidő van, ilyenkor szabad kibejárás van. A takarítási, javítási, karbantartási feladatokat végezzük. Itt a gépházban meg mutatjuk, vannak műszerek, amik a bejövő levegőt vizsgálják. Ha bármilyen
mérgező anyag jönne be a szellőzőn, azok azonnal jeleznek, onnantól kezdve 2. szintre lép az üzemelés, ez az ajtó itt bezáródik, belépés kizárólag parancsnoki engedéllyel, ezen az úgynevezett egészségügyi átteleszen keresztül zsinipeléssel. Oxigén. Gondolom én. Ez a tiszta szoba, ugye? Ez az zuhanyzó, egészségügyi áttelesz. Itt tusolták le a sugárfertőzött embereket. Ez a szerűzben már nem hallottuk onnan kintről. Szóval ez a széndioxid megkötő, ezek az RP100-asok, a harcgáz szűrő, azok ezek az FP300-asok, ezek összességében 900 köbméter/órára képesek. Illetve van még előttük ez a PFP 1000-es, ez a finom porszűrő, illetve itt a falon túl van egy durva porszűrő, ami ilyen olajos, olajporszűrős megoldás, gyakorlatilag olyan, mint egy Volkswageneknek a szűrője, és illetve van még a klíma, a KS8-as klíma, ez a beige színű doboz, ezek pedig itt a vegyi és sugárjelző műszerek, az AVJ, a biokémiai elven működő, a lóvérplazmával és butiltiopolin jodid indikátorokkal, aztán van a folyamatos vegyi jelző, ami csövekkel mutatja ki a mérgező harcanyagokat, és a IH31 automata sugárszintmérő műszer. Akkor itt teljesen steril a levegő, amíg bejön. Hát sterilnek nem, majdnem. Alapvetően csíramentesnek nem mondható, de tulajdonképpen ami bejön, az veszélyes vegyi harcanyagoktól, biológiai harcanyagoktól és radioaktív portól biztos, hogy mentes. Aha. És ez hány napig képes ezt működni így? Hát szűrt 2-es üzemmódban szűrőkkel végtelenségig, amíg van szűrőellátás, azokat amúgy így nyilván a mérgező harcanyag koncentrációjától függően kell cserélni, de hogyha nincsen, akkor akár hetekig, hónapokig jó. Azonban teljes elzárkózásnál, ugye amikor oxigént kell pótolni és széndioxidot elnyeletni, az 72 óra alapvetően. Utána új palackokat kell behozni és cserélni kell a RP-ket is. Illetve annyi üzemanyag is van. 72 órán. Aha, jó. Nagyon szépen. Nincs még. Köszi. Mehetünk. És ez még rendesen szovjet gyártmány. Generátor. Hasonló jellegű. Helyiség. Ez a honvédség tulajdon egyébként az objektum? Nem, ez a katasztrófavédelem. A polgári védelem az 1990-ben visszakerült a belügyminisztériumhoz, és amikor egyesült a polgári védelem, illetve a tűzoltóság, katasztrófavédelem néven, akkor ez objektum hozzájuk került. Fejére vigyázzunk. Jó. De egyébként előtte a polgári Akkumulátorok itt vannak balra. Itt akkumulátor helyiség. Jó sötét van. Jó és gázbiztos ajtó. Azt a kopkamra. És a szokás neki szekrény. Igen. Ott van a hidrofor. Igen, oldalon van is egy kapcsoló csoportosan, mert itt igen, látom. Nagyon mély. Másik lesz, mert 2 van. Kék könyv. Ezen kívül egyébként volt az objektum felső kerítésénél is egy nagyobb víztartály. Annak azt mondták, hogy ilyen víztározó. Ilyen víztározó. Bemászni, klórmészszer nagyon alaposan kipucolni, kiöblíteni, és akkor újra feltölteni. Újra mintát venni, és hogyha nem jó, akkor... Igen, Kezdtük el arról a játékot, igen. de komoly. Felszonok. Irodás technika. Hívjál már fel. Na, hívjál fel. Rendeljük pizzát. Várjál a másikról. Várjál. Oké? Majd csönd is. Halló? Hello, egy pizzát szeretnék rendelni. Milyen pizzát? Ó, jó nagyot is, legyen rajta ananász, szalonna, meg kolbász. Megoldható?
Igen. Köszönöm, viszont hallásra várom. Én már kísérővel telefonáltam, pizzát rendeltem. Aha, aranyoső ezen hívott, én meg azon felvettem. Azt néznek, de az milyen végül. Ez gondolom ilyen központi valami közvetlen összeköttetés. Támbeszélő központ. Olyan telefonunk már nekünk igen, is volt. nekünk Pont is. olyan volt, piros. Ja. Nekünk vajszínű volt. Olyan volt az első telefon. Azt mondja, hogy hol vagyunk. Hát egy táblő. Posta rendezője. Itt is van egy csomó telefon, azt a mindenit. Ez nem tudom mi. Posta rendező. Posta Ez rendező. a távkaps, nem? Ja. Hát gondolom itt a Üzemeltetési napos. tényő posta felé. Rádiószoba. Na, király. Ezt így meg lehet tekerni, és ez szirénáz. Igen. Rádiószoba. Ó, az jó. Inti. Mit csinálsz? Ez a sziréna. Ez elég hidegrázós. Igen. Sose legyen rá szükség. Na, egy régi mobiltelefon is van, király. Aha, itt van. Ja, igen. A titkosítás az abban az időben azt jelentette, hogy fémajtó van, 2 ilyen titkos ügykezelőnk van, egyébként a rejtjelező, ez pedig itt a BM-tisztnek az irodája, a fémajtó, illetve mögötte van egy függöny. Annak idején ezt a függöny titkosítás szempontjából ezt egészen komolyan tudták venni egyébként. Tehát voltak olyan létesítmények, ahol voltak olyan térképek, amit csak az arra jogosultak nézhettek meg. És az úgy volt titkosítva, hogy volt előtte egy függöny, és csak az arra jogosult húzhatta el azt a függönyt, hogy megnézze a mögötte lévő térképet. Ez a légvédelmi szirén. Rádió 11. Valamit rádióztak. Itt jöttek az üzenetek, biztos a titkos üzenetek. Szolgálati közlések táblázata. Kávé és bögrével együtt. Király. Működik a lámpa. Miért nem működik? Itt van egy csufajka. A Enigmának igazából szokták mondani, hogy a Telex ez nagyjából az Enigmának az utódja. Milyen füzet? Ugye ez is, ez már telefonból Ellenőrzési vetítette az üzeneteket, és ugye kvázi el is egy kódolt üzenetet juttatott ki, mert egy ilyen lyukszalagot, mint a Braille írás, ilyen lyukszalagot nyomott ki, azt lehetett visszaolvastatni vele, és ugye vagy tovább lehetett küldeni, vagy ki lehetett nyomtatni az üzenetet. Hallgatom a rádiót. Gyakorlatilag itt a Ez a rádió egyes szoba. Itt is van egy rádió. Pontosan úgy rendezzük vissza, ahogy az Eredeti állapotban van visszarendezve, most mondtál. Szóval rádió? Szól a rádió, még valamit hallok is. Simán lehet hallani. Nekünk is. Királyágy. Elég kicsi. Azt a 8 tévé. Zseniális. Egy jelező. Ó, itt vannak a vegvédelmi cuccok. Nézd már tőt. Jó. Gázállarcok, szűrők hozzá. Milyen szűrő? Vegyvédelmi. Ezt kell belerakni a gázára? Rá kell tekerni, fekete. Ezt? Aha. De ez nehéz. Nehéz, hát persze, hogy nehéz. Itt van, és csak föltekerve. Mutasd hát. Mutatom. Ez van feltekerve rá az a szűrő. Aha. Ezt teszik oda. Igen, az, fordítva. Így megy rá. Igen. Aha, ja. És mennyi időnként És tudod azt fogalmam cserélni? sincs, azt nem tudom. Na voltál katonat. Voltam, de hát én már nem emlékszem ilyenekre. Jó, hát nem most volt már. Nem mostanában volt, jó. Nem, de ez a jó. Férfi pihenő. Elég kicsi ágyak vannak. Szekrény. Most elégedtük? Like? Apa like? Ez a like? Majd visszafelé. Itt vissza kell fordulni. Szerintem igen. Mi van a függönyben? Semmi. Itt van a konyha, vagy nem tudom mi. Úgy csinálom.
Ilyenbe hordták a teát a laktanyába, amikor kitelepült. Már kitelepíteni. Ja, itt a konyhaszerű valami. Ennyi? Jó, emlékszem rá. Itt meg a vészkijárat. Alumínium kanna. Kérte át. De most főztem. Volt ilyen éthordótok, hallod? Tessék, parancsolj. Játszási volt. Ja, hogy azt látod? Ó, egész volt forró? Nem volt, köszönjük. Volt ilyen éthordótok? Hogy ne lett volna? Főztem kisfiúnak teát. Jó van. Igen, volt ilyen éthordom, csak volt még rajta egy rész. És abban a tetejében süti volt, felfordítottak és belerögtek. Igen, tényleg. Szalvétával letakarva. Igen. Pont olyan gázos kommunikálnak. Hol el lehet pihenni. De itt nincs ágy. Erika gépíró. Erika írógép. De ráteszel a kezed. A, S, D, F, I, K, L, és ebből ütöd a közt. Érted? És a betűköz meg így nyomsz ki. Érted? Ja, így kell gyors írni, hogy nem Gépírni. Gépírni. Igen, így. Gyorsan gépírni. Gyorsan gépírni. Mehetünk. Ez az orvosi szoba. Akkor az éjszoba. Előszoba. Itt van egy vegyvédelmi oka. Ott meg egy ilyen gyakorlott bábú. Borzó. Nem működik. Van szumetralin? Minek neked szumetrolin? Hát mindig azt adták. Meg kalmopirin, tényleg. Na hát, ismerős valakinek ez a füzet? Jézusom, nekem Beírtam a ismerős. fényben, nekem is ismerős. Középiskolában ilyesmi fizetünk volt, basszus. Arra. Hol vagyunk? Milyen szoba? Sufi. Mi az a Milyen sufi? sufi? Biztos. Nem vagyok. De tényleg vérnyomásmérő. Fonendoszkóp. Hú, micsoda hordány. Rá se férek. Kapcsolatra lévek. Doktórnő? Leukoplaszt. Steril múlpója. Ez nagyon jól élmény nekem egyébként. Jút párna. Mik vannak Nyász még? elves még kirúgom. Itt a vegyvédelmi csomag. Mentődoboz. Na. A vérnyomásmérő. Gyűjtőív. Belső leltár. Nagyon jó szag van, vagy mi ez Aha, szag? nagyon Ugye? érdekes. Fú, menjünk ki. Egy gyógyszerszag, vagy vegyszer. Ott megy egy őr. Szuronyos puskával. Csodálatos. Feljöttünk a bunkertól, van egy ilyen tanösvény. Gyönyörűek a dolgok. Jó. Igen. Fel lehet hívni, ugye? Persze, nyugodtan. Tehát ez itt a fegyversimogató, ez a Fegyversimogató, ne? Megkötött, és ja, azért nem akartam szétszedni. Kapsz úszó szemüveget te is? Ja, mindegy, majd jönnek onnan úgyis vissza. Figyelj, milyen Veszek fel egyet. Addig csak ide. Én sem fogom tudni fölvenni később. az eseményeket úgy Szerintem kisgyerekem volt. kinek szerencsére, tehát hogy ez ilyen kis hétvis vagyok. Érezd magad a céllövöldében. Lősz nekem aranyat? Lövök. Ez a fanatizmus. Tehát, hogyha nagyon szeretitek a Call of Duty-t és megvettek legalább 16 éveket, akkor Jó, de szép sárga. Bedugjam oda a fejem? Lősz? látod benne a célkeresztet? Oké. Menjél
Figyelj már! Bocsi! Úgy lesz, mint a gyerek. Én a zöldet is alig látom. Dolc, ha a kéket használod, az sokkal stabilabban adagolja. Igen? Most fogadjuk. Csaba, mi ez? Ja. Hát, köszönöm szépen. Most egy hős lettél a szemembe. Köszi, te? Köszönjük, nem. Én biztos, hogy én még az zöldet is alig látom. Na, menjünk. El kell jönni akkor, amikor nincsenek sokan. Na, és meséljetek el a lövést, hogy milyen volt lőni. Nagyon jó volt. Élvezted? Jó volt, igen. Nagyon élvezted? Igen. Ezt megértem, tök jó érzés volt, és nagyon jó, és a bunker is nagyon érdekes. Úgyhogy... Szuper volt, klassz volt. Na, kijöttünk, és a végére maradt egy kis retro. Retro. Nem úgy nyomjuk. Nem úgy nyomjuk. Figyelj, megmutatja apád. Megmutatja apád. Rárakod a lábad. Így. És így. Megmosod a kezed. És már nem hajolunk le olyannyira. Már nem tudsz lehajolni, te se? Régen le tudtam. Ezt mindig úgy szerettem volna, hogy a gyerekem ilyen artézik, hát ilyen kútból. Nyomjad még. Na milyen? Nem erültünk. Nem működik, nem jó. Na hát, megvolt a cucli, úgyhogy most megyünk haza. Jó volt a randi? Nagyon jó Na, volt. ugye? De azért ilyen Vésdeszetbe Balaton, mikor jó idő van, illetve tengerpart. Jó, sose rendben. voltam tengerparton. Nagyon jó volt, nagyon érdekes volt. Imádtam nézni, hogy a lányunk az úgy lő át az lukon, hogy minden átment. Ragnar is mindent átlőtt. A 2 pattant le, az majdnem az arcomba ment, de az akkor átváltott el a másik lukra. Ja, igen. És nekem szántod. Nem neked. Nagyon jó. Na. Tehát Sziasztok. tényő, bunker. Bunker. Nézzétek meg.